80-as évek végén készült kép, második felébe készült kép. Én mindig sorozatban gondolkozok, és miről szól ez a kép, ha lehet ilyet mondani. Ez a kép nagyon sok mindenről szól, annak ellenére, hogy úgynevezett absztrakt kompozíciónak lehet nevezni, ami persze nem igaz, mert ha megfigyeljük, ezen símán figurák, lények sejlenek fel. Ezek a lények egymással dialógusban vannak. De nem csak úgy, hogy egymás mellett állnak, hanem ezek a lények, ha így nevezem, akkor befelé a kép mélységébe különböző felületeket látok. Ezek a felületek különböző módon vannak megfestve, vagy pedig felvíve, rögzítve. Az első rész az egy nagyon laza, akvarelles vázlat, amit felviszek, ugye? Amikor még a képnek csak a kompozícióján gondolkozom. Akkor még csak a kép kompozíciója az, ami számomra lényeges. Majd felhúzom ezt a vásznat magasba, és fákja tüzével elkezdem kormozni, szintén hozzáadok valamit a kompozícióhoz, de már a fejemben már ott van maga az egész kompozíció lényege, az úgynevezett tartalom. Számomra ezek tartalmak, ezek szólnak valamiről, mégpedig konfliktusokról, ami nem minden esetben drámai konfliktus, de mindenféleképpen párbeszédekről szólnak ezek a formák. Erre a kormos részre, miután fixáltam a kormot természetesen, kap ez a kép egy sárga összegzést, ami szinte már figuratív. De még mindig nincs kész a kép, mert én minden esetben egy fekete záró, én ezt úgy hívom, záró jelenettel rakom össze a képet. Ez a feketével megfestett, szinte nevezhetem, ha akarom, ősinek, de nevezhetem, ha akarom, számomra olvasható jelrendszernek, ahogy én összeállítom ugye ezt a jelenetet, már nem kompozíció, nem is valami fajta szabad felvetés, hanem ez egy jelenet. Engem nagyon érdekel a feketével való festés, ami végig fut ezeken a feketében lévő formákban. Ezeket akár jeleknek is hívhatom, jelrendszernek, de minden esetre nagyon érdekes, mert ezek olyan személyes hieroglifák, amiket én még, ugye ez 86, hát ez már valami 30 éves, 40 éves kép. Ugye? Én még mindig tudok olvasni. Hogy olvasom? Nem úgy olvasom, hogy mi történt, meg hogy mi a mondani való, hanem azt olvasom, én érzem, hogy ez milyen napszakban, milyen zenehallgatás közben, tehát vissza tudok emlékezni a képre. Na most erre mondhatja azt a néző, hogy ez szubjektív, hogy kinek mi köze hozzá, hogy a festő vagy az alkotó mire gondol, vagy mit érez. Na de hát minden festő és minden táncos és minden zenész érzéseket próbál átadni. Na most az egy nagy kérdés, hogy én át tudok-e adni érzéseket, vagy nem tudok átadni, vagy érzelmeket. Ha nem tudok, akkor majd az utókor megbüntet, elfelejt. Ha tudok, akkor meg minden rendben van.